Gyakorlatilag minden textil motoros kabátra azt mondja a többség, hogy ez egy Cordura ruha. De kevesen tudják, mi is ez a Cordura, mi a szerepe és egyáltalán tényleg abból készülnek a motoros ruhák. Ebben a videóban elmagyarázom neked egyszerű, konyhanyelven, hogy mi is az a Cordura, illetve egy-két tippet adok arra is, hogy hogyan kell ápolni. A négyzetháló szövésű Cordura alapanyag rendkívül ellenálló a gyűrődéssel és sérüléssel szemben, szakító szilárdsága többszöröse is lehet a hagyományos poliészter szöveteknek, azaz jobban ellenáll, ha például elcsúszol benne. Emellett szélálló, mégis szellőzik és hidegben, melegben kellemes viselet, nem véletlenül kedvelik a motorosok. Persze fontos leszögezni, hogy a Cordura is pont olyan kifejezés, mint például a Jetski, a Kevlar, a Trafipax vagy a Widia. A csak kevlárként emlegetett anyag valójában aramid szövet, és a Kevlar márkanév után nevezik így a motorosok. Vagyis amikor a Kevlarral erősített nadrágról beszélünk, az olyan, mintha egy márkaszervizben a hullámos tárcsára azt mondanánk, hogy Brembóval erősített fék. Röviden tehát nem minden Cordura ruha készül a Cordura által szállított szövetből, de gyakran találkozunk ilyen megnevezésű alapanyaggal a prémium termékekben. Tehát már ebből is látszik, hogy nem mindegy, hogy milyen ruhára voksolsz, és itt nem feltétlen márkanevekre gondolok. Sokkal inkább az a fontos, hogy milyen alapanyagból és milyen technológiával állították elő. Oké, de hogyan válasz motoros ruhát? Először is óriási különbség lehet a textilruhák között, de alapvetően elmondható, hogy többségük előállítása során poliamid szálakat állítanak elő különböző technológiával, majd ezeket fonják, szövik, mire kialakul a kész szövet. Ránézésre nagyon hasonlóak az eltérő minőségű szövetek, de vásárlás előtt érdemes megnézni, hogy pontosan milyen alapanyagból is készült az adott termék, legyen az nadrág vagy kabát. Röviden az eljárás lényege, hogy az összeszőtt poliamid szálakat nagyjából fél centinként megerősítik úgynevezett láncfonalakkal. Ebből alakul ki az ismert négyzetes mintázat, és így akár 200 Celsius fok feletti hőterhelést is elvisel az anyag szakadás nélkül, ami nem mellékes a motoros ruháknál, hiszen csúszás közben igencsak felforrósodik a szövet. Hogy a csúszásnak, hőnek, stb. Mennyire áll ellen a ruha, azt a fonal erősségét jelzőszám mutatja meg. Amikor azt látod egy minőségi kabáton, hogy 600D, vagy mondjuk 500D, vagy 900D, akkor az a szövet minőségére, illetve ellenálló képességére utal. Na de akkor pontosabb mit is jelentenek ezek a számok? A 900D azt jelenti, hogy mennyire strapabíró és vastag az a fonal, amit a szövéshez használtak. Ennek mérőszáma a nagy D, azaz a denier, és bármilyen fura, azt mutatja meg, hogy 9 km kifeszített szálnak mennyi a tömege gramban kifejezve. Na de akkor felmerül a kérdés, hogy a 300D az fele olyan erős, mint mondjuk a 600D? A kérdés teljesen jogos. Ez néha helytálló, azonban vannak kivételek, ugyanis az 500D alatti anyagok jellemzően nylon szálakból épülnek fel, míg a 600D felettiek jellemzően már poliészter szálakból épülnek fel, így nagyobb az ellenálló képességük, tehát a strapabíróságuk. Persze akármilyen anyagminőségű kabátot vagy nadrágot vásárolsz, ahhoz, hogy évek múltán is megfelelő állapotban legyen, ahhoz vigyáznod kell rá, tehát ápolnod kell. Jó, na de hogyan ápold és tisztítsd a Cordura motoros ruházatot? Meg annyi téves infó kering az interneten, hogy hogyan kell ápolni a motoros ruhákat, ezért most itt neked gyorsan összegyűjtöm, hogy mi az egy-két dolog, amit tegyél meg, és sokáig tartós lesz a szövetruházatod. Azt talán mondanom sem kell, hogy tartsd be a gyártó előírását. Ugye a címkénken rajta van, hogy hány fokig szabad mosni, illetve milyen mosószert szabad használni. Majd a leírásba teszek be egy linket, hogyha Cordura ruházatot szeretnél mosószert vásárolni. Én minden esetre azt javaslom neked, hogy mosáskor mindig vedd ki a protektorokat, mert úgy gyorsabban szárad és garantáltan nem maradnak vizes, dohos részek a szövet és a protektorok között. Ráadásul eltérő az egyes protektorok vízállósága, ami azért is fontos, mert nem egyformán száradnak majd meg a protektorok, ezért a legjobb, ha kiveszed a ruhából, és így mosáskor nem szívják meg magukat vízzel. Ha kész vagy a kézi, vagy esetleg időhiány miatt gépi mosással, azt követően minél lassabban, egyenletes hőmérsékleten gondosan szárítsd meg a kabátodat, nadrágodat, és ha kész, mehetnek vissza bele a protektorok. Végül pedig, ha igazán alapos szeretnél lenni, akkor fújt be egy impregnáló sprével a kabátodat, nadrágodat, és így növelni tudod a vízállóságát.
Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, örülök, hogy velem tartottál, ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és azt szeretném kérni, hogy mindenképpen egy kommentet írj a videó alá, így az algoritmus majd látja, hogy van értelme előrébb húzni a videómat a ajánlásokban. Tarts velem, mert hamarosan újabb anyagokkal készülök nektek. Sziasztok!